Az én apám az nagy Elvis Presley fan volt, ez imádta az Elvis Presley-t. Nem volt rocker, inkább csak jó fej volt. Az úgy fontos. Minden fiatal zenész akart lenni, persze, de még amerikai rádiót se hallgathattunk, csak a magyar rádiót, és akkor az, hogy tánczene, vagy Beatles zenekar például, hát az a nagy csoda volt. Hát ilyen kis mosolygós, és ilyen igazán jó kis fiúnak gondolom, vagy hát ilyen jó értelembe vett rossz csont. Nem tudom, hogy ezt így lehet-e érteni, de mint általában fiúk. De szófogadó volt, meg huncut. Hogy lehet elképzelni ezek embereknek az életet? Szóval azt, mindent, ami kiderítette. Igen, hát ezt teljesen el tudom képzelni az életét ennek a fiúnak. Már végül is ez egy számomra ismeretlen családnak az életébe csöppentem úgymond bele, és ebből azért egy csomó minden kiderült.